Sziasztok! Mindenkit üdvözlök a Model Hunters következő videójában. Mint ígértem, egy kicsit foglalkozunk a diorámákkal, ezen kívül a szikláknak a készítésével. Nagyon sok lehetőség létezik, vásárolhatunk előre gyártottakat, ezen kívül készíthetünk sajátot is. Léteznek erre előre készített öntőformák, vagy csinálhatunk saját öntőformákat is. Az elkészült sziklák gipszből, és későbbiekben festve. Végig fogjuk venni, hogy hogyan tudunk ilyet csinálni. Kezdjük a legelején, készítsünk saját formákat. A saját formák készítését úgy tudjuk megcsinálni. Kerítünk egy olyan követ, amiről mintát veszünk le. Minél tagoltabb, annál részletesebben fogunk tudni önteni belőle. Kiválasztjuk azt az oldalt, ami számunkra érdekes lehet. Legyen mondjuk ez. Van egy ilyen modellboltokban kapható anyag, ez egy latex gumi. Ebből készül el a forma, ami a végén egy ilyen anyagot kapunk. Ezt több rétegben kell fölkenni rá, közte száradást és időt hagyni, úgyhogy erre rá kell szánni közel akár egy hetet is, mire elkészül az öntőforma, de a későbbiekben ez kárpotolni fog minket, amikor a drága gyári öntőformák helyett sokkal, de sokkal többféle sziklát készíthetünk. Az anyag elég büdös, úgyhogy jó szellőző helyen kell dolgozni vele. Egy ecset, kicsit megkeverjük. Nagyon fontos, hogy vékony rétegben kerüljenek fel az első rétegek, mert különben nem fog tudni megkötni az anyag, és amikor levesszük, a külseje úgy látszik, hogy elkészült, de belül egy nyúlós massza marad, és nem lesz használható. Nem bonyolult, meg kell találni azt az oldalt, amiről a mintát szeretnénk készíteni, és ugye ezt lefelé, az oldalak felé is föl kell kenni, hogy kapjunk majd egy kellő magasságot, hogy stabilan beleönthessük majd a gipszet. Az itt bemutatott videó is hosszabb ideig készül. Ha vékony rétegben visszük föl, akkor megvan az az előnye is, hogy hamarabb szárad. De egy 12 óra száradást mindenképpen hagyjunk, és utána visszük föl a következő vékony réteget. Arra is figyelni kell, hogy a legkisebb résekbe is belemenjen ez az anyag. Nem kell senkinek aggódni. Az ecsetből
vízzel ki tudjuk majd mosni. Felvittük az első réteget, és most hagyjuk száradni. 12 óra múlva folytatjuk a következő réteggel. Eltelt 12 óra, rakhatjuk rá a következő réteget. És most akkor hagyjuk újabb 12 órára száradni. És akkor most felrakjuk rá a harmadik réteget. Ezt még mindig vékonyan kenjük, minél stabilabb legyen. Betelt a munka. Most folytassuk a negyedik réteggel. Ezt már egy kicsit vastagabban kenjük föl. Látható is már, hogy kezd kialakulni az a gumiréteg, ami majd később a formánkat adja. És akkor hagyjuk száradni újra. Megszáradt az anyag, most szépen lefejtjük a kőről. Óvatosan meg kell indítani a szélét, ezért érdemes a szélét egy kicsit vastagabbra csinálni. Óvatosan el ne szakadjon. Így szikladarab megmaradt, és visszafordítva itt találjuk a negatívunkat, amiben be lehet önteni majd a gipszet. Elkészült a latex gumis negatív formánk. Most azért, hogy lássátok, hogy nem csak így lehet készíteni formákat, nézzünk egy nagyon-nagyon egyszerű módszert. Fogunk egy vastagabb alufóliát, és ebből csinálunk egy öntőformát. A széleit visszahajtogatjuk,
az összepereme. Aztán egyszerűen csak meggyűrjük. Megvannak a szintkülönbségek. Ahány formát készítünk, annyiféle lehet. A gipszöntés előtt mindenképpen érdemes a negatív formákat kicsit bevízezni. És akkor most használjuk a saját készítésű sablont, a gyárit, illetőleg az alufóliából készültet is. Egy edényben kikeverjük jó hígra a gipszet. Fontos, hogy híg legyen, hogy minden kis résbe be tudjon majd folyni. Érdemes a makettező asztalt valamivel letakarni, hogy a kiömlő löty ne okozzon károkat. És utána óvatosan feltöltjük gipszen a formát. Kevésre. Gyorsan keverünk még ki egy dolgot, hogy az alufóliás mintát is meg tudjuk csinálni. A gips sűrűségétől is függ, illetve a környezeti hőmérséklettől, páratartalomtól, mennyi idő alatt fog megkötni. De egy pár óra után jó eséllyel ki lehet venni a formából, és hagyhatjuk esetleg tovább kötni.
Folytatódunk a száradással. Pár óra száradás után nézzük meg, hogy mi lett az eredmény. Óvatosan, nehogy eltörjön. Lefejtjük róla. És megkaptunk egy sziklaformát, aminek még tovább száradnia kell, és használhatjuk akár újra. Ezek a házilag készült negatívok többször is használhatóak. Érdemes majd kitakarítani. Elmosni. Ha teljesen megszáradtak, akkor pedig lehet használni festést részletek kiemelésére. Láthatóan a házilag készült formák sem rosszabbak, mint a gyári öntőkészlettel készültek. És összegszerűen miután egy ilyen dobozból el tudunk készíteni akár 15-20 darab öntőformát is, árában megéri. Nézzük, mi lett a másik fajta házi készítésű formával. Ez sajnos nem lesz újra használható, de hát nem bánjuk, bármikor újat készíthetünk. Festéssel tovább lehet részletezni. Kicsit jobban összegyűrjük, akkor részletesebb mintákat is kaphatunk. De ez is használható diorámákhoz. Még egyfajta sziklakészítés létezik, amiről most nem készítettem videót, de az interneten megtalálható. Abban az esetben gipszet sokkal keményebbre keverjük ki, rakjuk egy valamilyen műanyag fóliára, és snitzerrel vagdosva kialakíthatunk belőle sziklaformát. Ezt most nézzük meg egy alufóliás verziónál, hogy mire is gondoltam. Amikor még képlékeny, akkor ugye faragható. És különböző erezeteket, formákat bele tudjuk faragni. Ez több szeméttel jár, de teljes öntőforma nélkül is készíthető belőle mindenféle szikla alakzat.
érdemes próbálkozni. Minél érdekesebb formákat kapjunk. A folyamatot addig ismételhetjük, mire teljesen a kívánt hatást el nem érjük. Mihelyt megszáradtak a gipszeink, jöhet majd a festés. Megszáradtak a gipszöntvényeink, a következő feladat a festés. A festéshez kikeverünk egy közepes színt, ami az alapot fogja adni, ezt utána fogjuk majd befolyatni, illetőleg szárazecsetelni. Igyekeztem kikeverni egy szürkés színt, láthatóan elég sokféle színből lehet kevergetni, ugye a sziklák nagyon sokféle színek lehetnek, barnás, vöröses, kivitelben a legegyszerűbb megkeresni azt, ami nekünk a legszimpatikusabb. Megszáradt az alapozó festék, és most a részletek mélység kiemelésére használunk sötét színt. Egyszerű akrilfesték, és jó erősen higítjuk.
megszáradt a felület, akkor száraz ecsetelni fogjuk. Ehhez egy világosabb színt keverünk ki. Felmártjuk az ecsetet, és a papíron leszedjük a felesleget. Száraz ecsetelés előhozza az apróbb részleteket, és plastikusabbá, térhatásúbbá teszi. Világos színnel lehet még több árnyalatot adni neki. Szóval így készíthetünk sziklákat. Különböző színekkel, különböző kőzeteket is tudunk ábrázolni. Próbálkozni kell. Szeretnék majd minél több fogásról készíteni videókat. Megmutassunk minél több lehetőséget a mokettezés terén. Köszönöm figyelmeteket. Sziasztok!